Legolas! Tünde szemed mit lát? Azt fogjuk nektek megmutatni, hogyan legyetek ti is olyan kiváló íjászok, mint Legolas. Ahhoz, hogy jó íjásszá váljatok, elengedhetetlen kellék az íj. Mi a neve? Nyíl. A nyíl. És a babetta. Szükségetek lesz egy céltáblára, amire gyakorolhatjátok a lövést. Célszerű olyan céltáblát választani, ami olyan embert vagy állatot ábrázol, amit ti utáltok. Úgyhogy mi megrajzoltuk a volt tesi tanárunkat. A céltáblát célszerű olyan helyre tenni, hogyha esetleg félre megy a nyílvessző, akkor ne öljünk meg vele senkit. Ne! Frodo! Azonban, hogyha mégis sikerül valakit megölnünk, célszerű elásni a tetemet valahova, hogy eltüntessük a bizonyítékokat. A lényeg, hogy rengeteget kell gyakorolni. Várjál. Hát, ne basszom a szomszédba. Ha már igazán prók vagyunk, megpróbálsz... Tartunk 5 perc szünet. Hogyha már annyira jók vagyunk, hogy szeretnénk megpróbálkozni egy telvülmos trükkel, akkor azért nem árt óvatosság, úgyhogy... Miután sikeresen elvettük Frodótól a drágaszágot, próbáljuk meg átlőni a gyűrűn a nyilunkat. De annak se kell félnie, aki nem tud az nyíllal célozni. Mindig van lehetősége nagyobb eszközre váltani. Frodo! Miért? Zsákos Frodo! A kurva élet! Kumbay chare quach. Kiri quach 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 quach. Kumbay chare kumbay bay. Kiri quach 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 quach. Kumbay chare kumbay bay. Kumbay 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 chare quach.